Charles Bronson, Szersény Gyula. A fehér bölény. Jack Warden, Christoph Tibor. Will Sampson, Jakab Csaba. További magyar hangok. Rosta Sándor, Karsai István, Konrád Antal, Rudas István, Németi Mari, Kajtár Róbert, Kardos Gábor. Clint Walker, Bolla Róbert. Slim Pickens, Móni Otto. Stuart Whitman, Cheney McLajos. Kim Novák, Kovács Nóra. Zene John Barry. Fényképezte Paul Lohmann. A forgatókönyvet azonos című regénye alapján Richard Sale írta. A filmet rendezte J. Lee Thompson. A fene folyik itt. Rosszat álmodtam. Ha lett volna valaki a felső ágyon, a más világra küldte volna. Sajnálom, Mr. Bixby. Na ide figyelje, Mr. Otis. Vagy beteszi ezeket a rohadt pisztolyokat a csomagjába, vagy pedig úgy kihajítom innen, hogy a lába se éri a földet. 1874. szeptemberében Vad Bill Hickok visszatért a vadnyugatra.
Először nem ismertem fel, mert más nevet viselt. Meg aztán volt egy fura rögeszméje is, ami kínoszta. Egy rossz álom, ami emésztette a lelkét. Olyan rémálom volt ez, amivel le kellett számolni mindörökre, mielőtt az dühöngő őrülté változtatta volna. Tudnom kellett volna, hisz ott voltam. Jó reggelt, Mr. Otis. Jó reggelt. Sajnálom az éjjeli kis tűzi játékot. Hát, most már legalább sejtem, hogy miért is történt. Bár én is tudnám. Előttem nem kell titkolózni a fiam. Egyszer rég, jó nagy kutyaszorítóba kerül, és még mindig ez kínozza, igaz? Olyan seb, ami nem gyógyul be. Először elhomályosul a látása, nem bírja már a napfény, aztán a holdat sem. Majd alattomosan beférkőzik a fejébe. Folyton rémálmai lesznek. És annyi. Egy fehér bölény próbál elkapni folyton, de nem viccből ám. Hát, fiam, ettől nincs mit félnie. Az utolsó fehér bölény, préri kutya, Dave Moreau lőtte ki a múlt hónapban. Azóta hírmondó se maradt belőlük. Aztán hova tart? Arany. Csak nem arra gondol, hogy egy ilyen zöldfülű bánya igény gyújt be a fekete hegyekben? Itt azt írja az ígéret földje. Mást alig, ha ígérhet ez a vidék, mint egy sírt a Sioux terrénumán. Segíts!
Hol van a kisgyermek? Már a nagy szellemnél. Hallgass ide, fiam bolondló! Nem méltó az oglalák nagy hadvezéréhez, hogy gyenge nő módjára sírjon. Ezért elveszem tőled a nevedet. Mostantól a neved Kukac. Hol van hát a teste? A megszentelt fenségon van a tó fölött. Messze van a sápadtarcúaktól és a farkasoktól. Meg kell találnod a nagy fehér bölényt, fiam. A kisgyermek mindaddig szenvedni fog a más világon, amíg csak be nem burkolod a fehér bundába, hogy a lelke megszabadulhasson a kínoktól. Hallgass meg, ó nagy szellem! Hozzád szólok, ó Manitu! Megtört szívvel kérem tőled, hogy segíts megtalálni a fehér bölényt. Szavaimat a füst viszi hozzád. Köszönöm, ó szent nagyapám! Csejen! 10 percig állunk itt! 10 perc! Ez meg micsoda itt? Bölénycsontok. Ennyi maradt meg abból a 60 milliós csordából, amely valaha Kansasben vándorolt. Uram, atyám! Szentséges ég. Hello, Pete. Uramatyám, Bill. Nem, az én nevem James Otis. Úgy hallottam, hogy New Yorkban vagy, és hogy Bill Codyval lépsz fel, aki bepalizott. Úgy érted, seggfejet csinált belőlem. Hé, te tolvaj! Ebben a városban ne próbálkozz! Vissza a vonatra! Te lökött seggfej, talán ki akarod nyiratni magad? Azt hiszed, a szíjuk elfelejtették, hogy lőtted szét a békekövet fejét? Pénzt akarok csinálni. Hülye vagy, ha azt hiszed, hogy az új gúnya meg a szemüveg megtéveszt bárkit. A barátaid nélkül semmire nem mégy. Már pedig egy sem maradt. Magadat is beleértve? Rohadt dolog ilyet mondani nekem. Jobb lesz, ha vigyázol magadra. Tom Custer meg az ezrede építve, hogy az indiánokat hajkurásszák. Megesküdött, hogy kioltja a gyertyádat, ha még egyszer a szem elé kerülsz. Hát majd figyelni fogok. Talán most találkoztunk utoljára, Pete. Én aztán nem fogok sírni utánad. Viszlát, Mr. James Otis! Sok szerencsét! Már ha maradt még. Hol van Custer ezredes? A külön szobában. Jelentkezem, uram! Az ég szerelmére, káplár, lazítson már egy kicsit. Hé, Pedi, hozz még egy kancsó viszkit!
Na mi az, Kyle? Uram, Scott őrmester épp az imént jelentette, hogy felismerte Vad Bill Hickokot az állomáson. Az ördögbe. Álnevet használ, James Otis. És sötét szemüveget is hord. Vajon mit keres itt? Nos, uram, az őrmester szerint aranyután kutat, vagy a fehér bölényt követi, amire tavaly bukkantak rá. Nem érdekel, mit keres itt. De mivel ő meg pedig cimborák, az a gazember ide fog jönni. Ez biztos, mint a halál. És engem akar. Na jó, legalább végre le tudok számolni azzal a fattyúval. Kylin, nyomás Scott őrmesterhez, és mondja meg neki, hogy ne veszítse szem elől Hickokot. Tudni akarom pontosan, hová tart. Nyomás! Uram! Miért ez a felhajtás, uram? Még 69-ben történt, Hay Cityben, hogy kilőtte alólam a lovat. Aztán hátba lőtte két emberemet. Maga zöldségeket beszél. Bill soha életében nem lőtt le senkit hátulról. Azt akarja mondani, hogy hazudok. Csak annyit, hogy maga tökrészeg volt. Mivel pont én voltam a csapos akkor, csak tudom. Ne játszon a tűzzel, Paddy. A maga emberei akarták hátbelőni Hickokot, de rajta vesztettek. A lovát meg azért lőtte ki, hogy ne taposhasson ránk, mert ott ugrált vele a kocsmában, emlékszik? Az ellenségének akar tudni? Soha nem voltunk mi jó barátok, Tom. Igaza volt, uram. Hickok ide tart, a bejárat előtt van. Elkapom. Maradjon vesztek, ha csak nem akar úgy elpusztulni, mint ő. Miles, amint az a disznó belép, Kylinnal leteperik. És Miles, táncoltassák meg, mielőtt végeznék vele. Igen, uram. Gyerünk, fiúk, szórakozzunk egyet! Gyerünk, disznó, táncolj csak! Na még egyet, Bill! Tom Custer ki akart nyírni. Most aztán annyi neki. Megmentettél, Paddy. Tartoztam neked. De nem ennyivel. Hallottam, hogy Póker Zseni is itt van. Ó, most már özvegy Hörmerhorné. Felment éjszakra valami eldugott kis helyre, hogy saját kocsmát nyisson. Akkor én magam kell, hogy oda menjek. Bill. Azt beszélik, hogy a szíjuk úgy olálkodnak azon az ösvényen, mint a kísértetek. Tarts kéznél a pisztolyodat. Kösz, Paddy. Gyerünk, gyerünk! Előre, ti elkényelmesedett tisztók! Mozogjatok! Tílusta bolha fészkek! Szóval, Mr. Otis, az a fattyú Custer ezúttal alaposan belenyúlt a darásfészekbe, ha? Maga is az aranyat hajszú. Mit gondol, mégis mi a fenéért rázatnám magam ebben a csonttörő kordéban, és tartanék abba a patkányfészek fetörmembe, ha nem aranyért, mi? Vigyázzon a szájára, Mr. Coxie. Tudja, amikor az a zseb Napóleon betette a lábát a fekete hegyek közé, az összes nyavajás részbőrűt hadiösvényre hívta. És mire azok a skalpra éhes kutyák eltakarodnak végre? Sok ezer francos hulla szegélyezi majd az útjukat Missouri-ig. Vigyázzon a szájára! Ha? Egy hölgy is utazik itt. Erre gondol? Még egy rossz szó és velem gyűlik meg a baja. Igazán kedves Mr. Otis. Viselkedjen illendően, Mr. Coxie. Frontba ezzel a rohadt idővel! Ide vele! Előre, ti rohadt bögök! Én is épp úgy állok, mint ti! Hey, ez meg mi a jó fele? Igen, zöld szélé. Alszik, mint egy medve télen.
Én nem tenném, Coxy. Ember, ezt nem teheti velem. Nem lökhet ki így, míg dúl a vihar. Az ég szerelmére ne tegye! Ne! Otis, ne hagyjon itt! Otis, várjon már! Várjon már, hé! Ne hagyjon itt egyedül! Nem hagyhat itt ezen az elhagyott vidéken! Ezt nem teheti! Én mondtam neki, még hogy zöldfülű, mi? Gyerünk! Már itt sok hátra! Cimbora, segíts már! Segíts befogni a lovakat a rúdhoz! Fontosabb dolgunk is van annál. Ó, nem! Ez itt a Jim Hurley! A másik meg kártyás Baker. Bányájuk volt fenn a hegyen. Gyerünk, vigyük csak be őket! Ragadd csak meg Jim csizmáját, mielőtt még halálra fagyna itt! Befogom a lovakat! Gyerünk! Atyám, eltaláltad? Legalább sikerült borsot törni az orra alá. Ha nem vagy itt, a fűbe haraptunk volna, én meg azt hittem, hogy nem tudod megkülönböztetni a botot a puskától. A hölgy meg közben jobb létre szenderült. Na jó, mindenségit. Az a disznó nyilván egyenesen fejbe találta. Jobb lesz, ha felülsz mellém a bakrapajtás. Ennek semmi értelme. Egyetlen indián sem lépne hadiösvényre ilyen komisz időben. Nem, ilyet még a Sioux sem csinálnak. Ők aztán meg nem törődnek vele, mi? Akkor te minek? Jé, mozgás, gyerünk! Szólnán, Cimbora! Petörmen! A Bozeman ösvény fővárosa! Szebb, mint egy vemhes anyakocsa még! Gyék! Gyék! Hogy, mint Amos! Mi a jó fenét cipeltek ti ott hátul? Csak két bölény vadászt. Mibe haltak bele? Egymásba. Mikor ez a két kortyondi a vénhollóban iszogatott, ez a szürke bocskoros, azt mondta, egy fehér bölénnyel került szembe, a fekete hegyeknél. Tudja, az elkhegységben. Aztán ez a mokaszinos azzal jött, hogy a másik, egy részeg szájhős, semmi más. Az utolsó fehér bölényt épp a múlt hónapban lőtték ki.
Úgy is van. Ha elkapartad azt a kettőt, már is adok neked másik hármat. Itt vannak a kocsiban. Azt hiszem, van annyi pénzük, hogy meg tudnak fizetni. Igazán kedves tőled. Jobb, ha a hóba fekteted őket, míg visszajövök, hogy frissek maradjanak. Az a vadász tényleg láthatott egy fehér bölényt? Legfeljebb csak a szíjuk vigvámjainak a füstjét, azt nem is merészkedett tovább. Vigyáznál a holmimra, amíg szállást keresek? Itt csak egy helyen szállhatsz meg, Mrs. Shermerhornnál. A minden itt a macskák. Remélem, semmi bajuk. Ez az. Tudod, egy fickó $10 adott, hogy hajtsak fel annyi kóbormacskát Cheyenne-ben, ahányat csak bírok. És ezt a macska szerető úriembert nem Charlie Zane-nek hívja? Úgy áll azt a fattyút. Ismered? Ismerem. Megmelegedhet a kájánál. Kér kávét? Erős, mint egy kolt. Örökre lekötelez, hölgyem. Hagyja a dumát. Mrs. Shermerhorn vagyok. Örvendek. Talán ismerem. James Otis vagyok. Nem ismerek Otiszt. De emlékeztet valakire. Forduljon meg. Póker, Jenny, ha nem tévedek. Bill, te hazudozó vénddisznó, ha frászt hoztad rám. Bármelyik özvegy eldobná érted a fájtlát. Én mindig bepörgettelek, nem? Micsoda szavak. Mikor is volt az a csodás idő Hill City-ben? Mintha örökké tartott volna. Én is így vagyok ezzel. Mondd csak, mi hozott ebbe a sárfészekbe? Custer aranya. Ó, persze. A fekete hegyekben egy csomó van még. Majd éhen halok, drágám. Várj meg itt. Gondolom hallottad, hogy hozzámentem Lukás Shermerhornhoz. Ugyanakkor hallottam meg, hogy már az özvegye vagy. Ne piszkálj már! Lukás szerencsés fickó volt. Köszönöm, villámszem. Miért hívsz mindig így? Sosem láttad még a saját szemeidet, amikor egy nővel vagy. Vagy éppen előkapod a pisztolyaidat. Előzékeny ember vagyok, egyenesen küzdök. Előzékeny, persze. Te vagy a legudvariasabb pisztolyhős, aki szétlocsantott egy fejet. Túl fáradt vagyok most ezen vitatkozni, Jen. Nem akarsz inkább ágyba feküdni? Jen, ennyire azért nem vagyok pofátlan. Persze, higgyem is el. Igaz. Te csak feküdj nyugodtan, én majd elrebítelek. Nem, Jen. Valamikor rég egy kolléganőd épp eleget adott ebből. Nem akarok a mennyekbe repülni. Lehet, hogy épp magam voltam az. Megpróbálnám. De én nem. Jól van, villámszem. Akkor aludd magad ki rendesen. De szerencsejátékos vagy. Hát fogadok veled, hogy mikor felébredsz, rá tudlak beszélni. Meglátjuk. Nyitva hagyom az ajtót, ha kell valami. Thank you.
Isten, Bill! Szentséges szűzanyám, mintha az utolsó nagy csatát vívtad volna magával a sátánnal. Jól van, semmi baj. De majdnem vízbe folytottál. Honnan a francból került ez ide? Hát amikor Billy Cody a vasút mentén vadászott, akkor jött rá, hogy a gazdagok minden pénzt megadnak a bölény fejekért. És képesek voltak egy szajhának egy fehér bölény fejet adni, hisz ez 2000 aranyat ér. Nem igazi. Tudod, én festettem ki, meg tettem bele szemeket. Örömisten. Sajnálom, Jenny. Többé látni sem akarom. Hát jól van, te sátán. Ha eljött a leszámolás ideje, akkor bennem emberedre akadtál. Mi? Már a fejedet is megzavarta a baj? Ez a rémálom, Jen, rám tapad, mint egy nyálkás féreg. Ha nem végzek a bölénnyel, az álom végez velem. Olyan ez, mintha a saját bal sorsom üldözne. El kell fordulnod tőle. Inkább ki kellene hívnom. Egy álmot. Más út nincs, de ne aggódj, Jen, reggel elmegyek. A fagyott kutya rossz csehó. Ne fordíts hátat senkinek. Egy magad leszel. Hozzászoktam. Bill, elvesztettem a fogadást. Nem, Jen. Inkább én. Álljanak hátra, buraim! Adjanak helyet! Egy perc pontosan 10 dolcsi! Egy arany 10-es 60 másodpercért! Aztán lehet lovacskázni, ameddig csak fizetnek! Különben holnap reggel csak a temetőben fekedtek le! Gyerünk, fiúk, csak szépen sorban! Álljanak hátra, buraim! Adjanak helyet! Egy perc pontosan 10 dollárt postál! Egy arany 10-es 60 másodpercért! Honnan te szurákta favágó, légy úriember! Ne aggódj, Charlie, gyere vissza, ha több szufla lesz benned, és akkor az én vendégem leszel. Ez igazán kedves tőled, Frida. Na hát, Jim, ma igazán szerencsés vagy, mert megismerkedhetsz az én csodás Fridámmal. Éljen Írország! Éljünk még egy! Látom, öreg fiú, nem változtál semmit. A nevem James Otis. Egy fickót keresek, öregem. Egy régi ismerősömet, Charlie Zane-t. Ismerem? Tudod, ez az én hófehér sörényt visel. Azért lett ilyen, mert bejött a részbőrűekre. Azt hallottam, hogy a hadiösvényen szerzett sebeit nyalogatja. Hát te mi harcos! Charlie, biztos, hogy Castor tényleg aranyra bukkant, nem csak már kavicsra? Nagyot kaszált! Akkor miért rostokol itt egy hozzád hasonló született aranybányász? Felszerelés kell. Az pedig nem kevés pénz. A macskák. Nyáv! Gyerünk, urak! Csak szépen sorban! Ez az, már is mehet! Te meg csak nem serif akarsz lenni ebben a lyukban. Nem, azt már nem csinálom. Tudom, miért jöttél. A fehér bölényt hajszolod, Bill? Azt hittem, nem dőlsz már be a dajka meséknek. Egy szemtanúnak azért csak hiszel. Attól függ, melyik szem az. Ne gúnyolódj velem, kispajtás. Castor ezredessel voltam, amikor aranyat találtunk. És az a nyavajás fehér bizon szinte az egész rohadt hetedik lovas ezredet felöklelte. Valóra válik. Miről beszélsz te itt?
őszintén. Te tényleg láttad azt a fehér bölét? Hogy láttam-e? Rám rogyasztotta a fél hegy oldalt. Csapos! Két jó adag dzsint ide, és vigyázzon, nehogy valami disznóknak való lütyöt merészeljen elém tenni. Én csak árulom az italt, nem én készítem. $5 üvegje. Csak nem azt akarja mondani rólunk, Mr... Brady a nevem. Ismertem egyszer odalent egy átkozott fattyút, akit Bradynek hívtak. Hat hordó dzsint adott el Movi főnöknek és a komancsainak, és amikor azok a büdös részbőrűek felöntöttek a garatra, háborút indítottak, és a táboromat teljesen szétdulták. Az bizony nem semmi, Mr. Kylin. A pütyös Jack Kylin? Hát tudja, Mr. Kylin, a Brady név olyan gyakori itt, mint a tehénszar otthon Írországban. Nem én vagyok az embere, csak egy régi jó kocsmáros vagyok, aki itt is próbálja megvetni a lábát. És a jó szándékom jeléül erre a vendégeim. Nagyon nagy lelkű. Talán túlságosan is. Na jó van, ti nyavajások, ez itt az én asztalom. Gyerünk, tűnés innen! Na ne mondd! De mondom! Aaron, tartsd a szemed azokon! Rendben! Keresünk egy másikat! Leülhetünk ide! Mr. Otis, fizetek magának 500 aranyat, ha mellém áll bármi is történik itt ma. Kik azok? Kik? A hátad mögött öreg. A magas szakállas az füttyös Jack Kylin. Ő a legbestelenebb disznó. Julesburgben voltam, amikor láttam, hogy felkoncolt egy kereskedőt, mert az puskát adott el egy indiánnak. A másikat meg jellikölyöknek hívják. Forró fejű. És ezt komolyan mondom, Otis. Akkor én ebből nem kérek. Ez nem az én balém. Pedig rögtön az lesz, amint Kylin rájön, kicsoda is maga. Hey, maga meg mit fecseg itt össze-vissza? Csak arról fecsegek, ami odalent Cheyenne Cityben történt két napja. Ha így folytatja, kinyírom. Tom Custer meg a kopói megpróbáltak elkapni Paddy Welch kocsmájában. Kylin fia is köztük volt. És mi lett? Brady épp odaküldi a kölyköt egy ingyen itallal, Mr. Jókedvűhöz. Amint ott van, egyből elfecseg neki mindent. Szinte idáig hallom. Viszed a mocskos csizmádat az utamból, vénember, de rögtön. Ugyan, ugyan, kisfiam. Sosem mondta a mamát, hogy ne jártasd fölöslegesen a szádat. A pisztolyom 36-os. Rossz nevelést kaptam.
Te bolond vénember. A kilences nyert. A kilences. Piros? Na, ez merére akadt. Itt jön a kölyök is, a mindenit. Te figyeld a Texasit. Most pofász, te üvegszemű vénember! Vedd ezt hátulról, öreg. Most te nyertél, Hickok. De lesz legközelebb is. Azt te bánnád meg. Remélem, nem gondolja azt, hogy én csak... Esküszöm az Istenre és Jézusra, hogy másnak én nem... esküdöm. Ez Vad Bill Hickok volt. Ez Vad Bill Hickok volt. Mindkettőt egy lövéssel szedte le. Láttátok? Mindkettőt egyszerre. Hát nem sokáig tartott az új neved. Gyorsan végeztél itt is. Jobb lesz, ha lelépsz innen. A kérdés csak az hová? Talán éjszakra mehetnél. A száraz szurdok felé. Charlie. Tudod, mit utálok mindennél jobban ezen a világon? Az indiánoknál is? Még a halálnál is. Na mit? Ha félnem kell. Úgy érted, ott bent? Nem, ott kint. Keleten? Az a Sioux földje. Ott semmi nincs, csak a nagy síkság meg a hegyek. Meg a fehér bölény. Hány embert öltél meg eddig? Főleg indiánokat. Nem igazán bírod őket, igaz? Amint Phil Sheridan mondta, csak a halott indián a jó indián. Nyugalom, öreg fiú. Nincs lőtávolban. Úgy tűnik, egyedül van. Tűnjünk innen.
de messze hordott. Enyém a Winchester. Inkább ne lőj. Ez nem a mi harcunk. Nézd csak le! Törzsi leszámolás lehet. Ez pompás. Az absaroki törzs üldözi ezt a szemét, szíú senki házit. Mit keresnek a varjuk a szíú földjén? Nyilván hallottak a fehér bölényről, a mokasszin távírón. 15-en vannak. And that red nigger take on. Matter than a wet mouse, don't scare with a hiccup. No chance, though. 15-1 ellen. 15-3 ellen. Segíteni akarsz? Szedem őket. Vigyázz, Bill! Üdv, sápadtarcú! A szívem van jó! Köszönöm, hogy te segít nekem megölni ellenséget. Barátom, de nagyon bátor vagy. Jöjj velem a tanácsba. Nem lehet menni. A napisten van már magasan, és népen vigvamja van messze. Én téged nem elfelejt, sápadtarcú. Leszedjebb, kapitány! Izgálg a kis alak, mi? Nem páncél van rajtad, hogy hátat mertél fordítani. Tudod jól, hogy az igazi férfiak nem támadnak hátba, ez a részbőrű pedig olyan. Hagyod, hogy elmenjen és ránkozza a többit? Úgy siránkozol, mint egy farmer. Ő is a fehérbölényt hajszolja. Akkor hadd végezzek vele. Akkor sosem tudjuk meg. Mit? Hogy tudja-e, hol van a fehérbölény. Thank you.
Indiánok? Nem, azt hittem a bölény. Várj, itt a távcsövem. Szentséges ég. Ugrasszuk csak ki onnan. Látom. Ott van. Mi a fenét csinál? Belement a sziklába. Nem, van ott egy barlang. Mi is ott verünk tábort. És a részbőrű? Már messze jár. Biztos vagy benne? Ő nincs az álmomban. Egy kis fagyút. Csinálj még egy pár ilyet. Tényleg be akarsz menni ebbe a pokol torokba? I've got a friend. Meglépett a mindenit. Van egy másik kiárat. Ismeri a visszautat? Az sincs az álomban. Hónak kell lenni. Sok hónak. Ezt ugyan kár volt kívánnod, Bill. Kanca hangja. Végzett a kancával. A nyomai a másik oldalra vezetnek. Az égszerelmére, várj már! Thank you.
kikokra is ránk tartozik! Hikok! Itt vagyok, Hikok! Csak rajta! Próbálj megleszedni! Már ha azt hiszed, hogy a pisztolyaid elhordanak idáig! Mire vársz? Berezeltél, Hikok? Hé, tessék, itt vagyok! Mi lesz már? Mi a fenére vársz, Hikok? Gyerünk! A pokolba veled! Lőj már! Unom már, hogy csak a havas sziklákra lövöldözök! Maradjod, Bill! Nem hagylak ott! Te mozdulj, Charlie! Jeep, mi van benne? Már a pokol fenekén van! Akkor nyomás, támadj! Mielőtt a vihar fedezéket ad Hikoknak! Mindenit, Bill, ne pazarold a lőszert! A kolttal semmire nem mégy! Fúj a szél és havazik! Várd ki! Gyere ki onnan, te nyomorult! Vagy élve nyúzlak meg! A mindenit. Részbőrű harcos is csatlakozott. Behajtsam rajta az adósságát, Bill! Lassicsu, a démonnak vége! Köszönet érte! Neked! Ti sápat arcúak, mit kerestek itt? Ez itt, Pasipa! Ez van lakoták földje! Ezek a hegyek lenni enyémek! De a nagy vihar szellem már fajja az eget! Hamarosan jön sok hó! Jöjj velem a tanácsomba, testvérem! Majd ott csinálunk jó orvosságot! Vahikola! Én jönni, barátom! Ezt jól csináltad, Bill? Mit? Ahogy bántál vele. A bántani merészelet velem gyűlik meg a bajod. A hó elvette az eszedet. Szavamat adtam neki.
a szavadat egy részbőrűnek? Megőrültél, Bill? Mintha kígyót melengetnél a kebleden. Menj inkább és rakd tüzet, csinálj valami kaját. Vastály, üdvözlégy, barátom. Te vagy a Vasicsú, akit mi Sziuk Okuténak hívunk, a lövőnek, és aki megölte a békekövetet? Miféle kérdés ez két jó barát között? Vagy te az a gyilkos, akinek neve Hikok? A csejenek Pahaszkának hívnak. Hosszú haj. Hosszú haj. Jöjj be, ha gondolod. Hadd mondjak valamit, fiam. Az sem kis dolog, ha az úrral kezdesz ki, de ha egy ilyen nyomorult részbőrűvel barátkozol, akkor igen hamar leszedik a skalpodat. Ne ártasd a szád. Ez is csak a hadi ösvényt járja. Nem, ő nem egyszerű harcos. Nem látod, hogyan viseli a sastollat, mint egy főnök? Bánom is én. Vastály, gyere csak bejjebb. Hosszú haj. Láttam, neked nem lenni hosszú puska. Ezt én elvenni démontól. A tiéd. Nagyon köszönöm. De a hosszú puska, amivel a barátom lőtt, ez itt az enyém. Neki nincs puskája. Az angyalát. Hát, köszönöm, de sajnos nem tudok semmit sem adni cserébe. De adni itt menedéket és megosztani étel. Hát az nem kis kérés. Na várj. Tudom már. Figyelj csak, van egy jó kis késem. Tessék. Hogy hívnak téged? Eresszú Belo. A kis kígyó vagyok. Nem hinném. A neved kicsi kígyó? Kukac? Kukac? Igen, Kukac. A nevem Kukac. Mi a neve az öregnek? A csejjennek Ocsininak hívják. Fél szeműnek? Bizony. A homok folyó nagy fehér harcosa. Te beszél csalárdul. Ez igaz nem lehet? Azt hiszi, hogy az üvegszemed igazi. Ó! Figyelj! Ki meri azt mondani, hogy nem vagyok Ocsini? Ki mondja azt, hogy nem a nagy félszemű vagyok? Elég lesz, Charlie. A barátom csak bohóc, nem varázsló. Üveg, mint a gyöngy. De nem igazi. Akkor ő tényleg lenni Ocsini? Ő a félszemű. Csinálj kaját. Olyat csinálok, hogy mind jól lakunk. Jó kis börényhúst. Ha a főzésre kerül a sor, nincs nálam jobb. Akkor láss neki, mert úgy vélem, Kukac barátunk már éhes. Hosszú haj. Ide a sziklára kell vizelnünk. Nem hinném, hogy a fehér bőrény valami túl sokat törődne ezzel, Kukac. A farkas is így megjelölni vadász területe. Bölény tisztelni farkast.
halotti dalodat! Hamarosan megöllek majd, mert te megölted a kicsit! Hamarosan őt bebugyolálni Szent Bundába! Íme beszéltem. Ez a bölény az enyém. Miket beszélsz? A bölény azé a vadászé lesz, aki megöli. Csak az enyém! Nos hát, Bill, úgy fest már is két ellenségünk van itt fenn. Csak nyugalom, Charlie. Van még időnk. Hosszú haj. Ti miért lenné én országomban? Nem kértük sápadtarcút, hogy jöjjön. A nagy szellem adta nekünk ezt a helyet. Otthonnak. Ti mondd, mi legyünk civilizáltak. De nekünk nem kell tiéd civilizáció. Ez a részbőrű igazság. Akkor te elmondd fehér igazság, hosszú haj. Először is, nem a nagy szellem adta nektek ezeket a hegyeket. Erőszakkal foglaltátok el, elvettétek a csejenektől, a sosonoktól és az arapahóktól lándzsával és tomahawkkal. Most a sápadtarcúakkal harcoltok. Mi a különbség? Sápadtarcú nem becsületes. Amerre ők jár, nyomában van halál. Ezt hívják fejlődésnek. Nem, ez van mohóság. Mondd meg nekem. Én lenni gonosz, csak mert bőröm vörös. Vagy gonosz dolog, hogy én ott születni, ahol régen apám is. Van rossz dolog, hogy én kész meghalni népemért? Ez akkor is a részbőrű igazság, nem a valódi. Mondd el akkor nekem tiéd igazságod. Mondd csak el az igazat. Mondd meg, hogy ki fognak halni. Kukac. Amikor ülőbik a gyermek volt, a szíjuk 10 000-nyi harcosról mentek csatába. De ma a fehér emberen a sor. Akiket látsz közülük a hegyekben, olyanok, mint a kavicsok, rengetegen vannak. Többen vannak, mint fűszál a réten, mint ahány bölény volt régen, mikor csordákban jártak. Őrültség szembeszállni a fehérekkel. A fegyvereik azok félelmetesek. Övék a hatalom. Vagy meghajolsz a hosszú késeik előtt, vagy véged. Vagy élsz, ahogy parancsolják, vagy felkoncolnak. Őszinte beszéd volt. Ha ez a valódi igazság, akkor elénekelem halotti dalomat. Nem. Én nem török az életedre. Miért nem? Te vagy fehér. Először is a testvéred vagyok, de a barátod is. Hosszú haj, közöttünk soha nem lesz háború. Nagy francot. Jó!
Charlie, gyújts fákját! Szurok, sötét van itt, még a tökömet se találnám meg, ha brunyálnom kéne. Ott van! Elment. Szentséges atyám! A szél meg a hó is. A barátunk pedig már le is lépett. Kukac testvér anélkül indult el, hogy a torkunkat elvágta volna. A részbőrű kutya fehérré válik, mi? Igen, az éjszaka nem sok hiányzott hozzá, ugye? Volt esélyünk, ha kicsi is, hogy elkapjuk. Talán már ma meg lesz. A pokolba is vagy talán soha. Sosem tudhatjuk, hogy alakul. Na, gyerünk. Ez a kukac azt mondja, tisztuljunk innen. Alig várom, hogy ezt a kérdést megvitassam vele. Mi az? Szaglász csak. Istenemre, tényleg a bölény az? Onnan lentről jött. Hazám? Hamarosan besötétedik. Igyekezzünk jó helyet találni. Ez az a hely. Itt lesz a döntő csata. Ez a hely volt az álmomban. Itt küzdöttem meg a fehér bölénnyel. Na, nem esély. Még sosem vált valóra senki álma. Gyerünk oda abba a kisligetbe, hogy legalább a fák védjenek. Mondd, Bill, tényleg ezt akarod? Viccelsz velem, Charlie. Egy halottnak ugyan nem sokat ér $2000. Most vagy soha. Ha ez a hely lenne a végzetem, hát legyen. Ámen. Vidd inkább a Winchestert. Ezzel csak egyet tudsz lőni. Az épp elég. Meg ne fagy. Hideg van, mint a fene. Én majd innen fedezlek.
Bill! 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 Ébren vagy? A bal oldaladon! Egy farkas! Látom. Akarod, hogy lelőjem? Nem, a lövés elijeszteni a bülényt. Lehet, hogy csak az anyavajász részbőrű vert át minket. Itt van. Tudom, hogy itt van. Megint jönni fog!
Tudta van aki? Nem, hanem elfutott. Azt hiszem, elvesztettük. Miért nem lőttél rá? Én az oglalák nagyvezére vagyok. Nem küzdök sápadtarcúvassal. Ezt a bikát ősi módon kellett megölni. Míg őt így nem megöltem, nem viselhetem igazi nevem. Te bolondló vagy. Ó, Pahaszka barátom. Mi tényleg származunk egy anyától. Mi tényleg vagyunk testvérek egymásnak ketten. Nézd csak ezt a tornányi húst, he? Ki kapta el? Ketten. Észre sem fogja venni a kukac. A bőr őt illeti meg. A pakolba veled hikok. Veled meg a részbőrüddel! Ezt nem teheted! Nem dobhatsz ki $2000, ráadásul, hogy ez a kutya vigye el! Majd csejjenben kártalanítalak. Megbolondította a fejedet a részbőrű? Megmondhatod a vértestvérednek, hogy feldughatja a seggébe? Kvittek vagyunk. Ne merészeld, öreg fiú. Ne ijesztgess engem, mert már csak egy tiszta gatyám maradt. Te a szenteskedő nyomorult féreg. Elvesztettél egy barátot. Úgy tűnik. De találtál is egyet.
de megvan. Kész vagyok. Ha beburkolom a kicsit a bőrbe, akkor meggyógyul és nem lesz kínja a más világon. És ismét viselheted a saját nevedet? Akkor hát búcsúzom tőled, bolond ló. Hickok. Így hívott a félszemű. Igen. Te vagy Okute, a lövő. Az, aki megölte a békekövetet. Az már régen volt. Fiatal voltam és önfejű. Rossz dolog volt. Nem csinálhatom vissza. Senkinek én el nem mondom. De hosszú haj. Noha mi vagyunk testvérek, többé nem találkozhatunk. Hallgass meg, barátom. Íme beszéltem. Nem keresztezhetjük egymásos fényeit. Mert ha így lesz, én csak fehér ellenséget fogok látni. Te pedig fogsz látni csak Indiánt. És mindketten megtudjuk az örök titkot. Ohinyan, hosszú haj. Ohinyan. Örökre. J.B. Hickok született 1837-ben, meggyilkolták 1876-ban. Bolond ló született 1842-ben, meggyilkolták 1877-ben. Magyar hangok. Szersény Gyula, Kristóf Tibor, Jakab Csaba, Bolla Róbert, Móni Ottó, Cséh Németh Lajos, Kovács Nóra, Rosta Sándor, Karsai István, Konrád Antal, Rudas István, Németi Mari, Kajtár Róbert, Kardos Gábor. Magyar szöveg Szabó János Lajos, vágó Gáspár Tamara, hangmérnök Szűcs Péter, gyártásvezető Katócs Kati, szinkronrendező Tarján Péter, produkciós vezető Rózsa Anna. A szinkront a Magyar Televízió részvénytársaság megbízásából a Profilm Stúdió készítette.